Dobrý deň, milí diváci, vítam vás pri obrazovkách. Jó napot kívánok, kedves nézőink! Köszöntöm Önöket a képernyők előtt. Máme za sebou druhé kolo volieb na post prezidenta Slovenskej republiky, ktorého víťazom sa s počtom 55,53% hlasov stal Ivan Gašparovič. Iveta Radicsová získala 44,46%. Az államelnök választás második fordulója már régen mögöttünk van, melyen Ivan Gašparovič 55,53%-os aránnyal megnyerte a választásokat, Iveta Radicsová 44,46%-ot ért el. A ako sme volili v Iži? Z 1408 občanov oprávnených voliť sa zúčastnilo 871, čo znamená 61,86% účasti, teda druhého kola volieb sa zúčastnilo oveľa viac občanov ako prvého. Z 870 odovzdaných hlasov bolo platných 866, teda 4 bolo neplatných. Ivan Gašparovič v našej obci získal 127 hlasov, čo znamená 14,66%, a Iveta Radicsová získala 739 hlasov s priemerom 85,33%. Hogy hogyan szavaztunk Izsán? Az 1408 választópolgárból 871-en vettek részt, ami 61,86%-os részvételt bizonyít, tehát jóval többen szavaztak a második fordulóban, mint az elsőben. A 870 leadott szavazatból 866 volt érvényes, tehát 4 érvénytelen volt. Ivan Gašparovič 127 szavazatot kapott, amely 14,66%-os arányt jelent, míg Iveta Radicsová 739 szavazatával 85,33%-os aránnyal zárta a második fordulót községünkben. V tomto roku na nás čakajú ešte jedny voľby, ktoré sa uskutočnia v júni. Vtedy budeme voliť poslancov do Európskeho parlamentu. Az idén még egy választás vár ránk, mégpedig a júniusban esedékes európai parlamenti képviselőválasztás.